Nagy szeretettel köszöntelek benneteket. Egy virtuális meghívót szeretnék átnyújtani minden kedves tanítványomnak, barátomnak, ismerősömnek, és mindazoknak, akiket érdekelne ez a tudás, ez a tanítás. Egy olyan hivatalos tanfolyam fog indulni, amelynek segítségével lehet dolgozni és pénzt keresni. Most ez a tanfolyam miért lesz nagyon különleges? Hát ugye lesz egyrészt elméleti tanítás, az Ayurvéda alapjairól, ugye az önismeret oldaláról is nagyon sokat lehet itt tanulni, tehát aki saját maga fejlesztésére, emelésére szeretné ezt a tudást elsajátítani, illetve nagyon sok gyakorlati tudás is lesz benne, olyan lehetőségekkel, amelyek az Ayurvéda segítő eljárásait mutatják be, illetve tanítják meg a résztvevőknek, hogy ezeket ők tudják majd alkalmazni. Mik lesznek itt? Hát mondok pár szót ezekről. Lesz ugye legesleg fontosabb eljárásként, segítő eljárásként Sattva Vajraya, ami ugye az ayurvédikus fény segítségével, ugye a védikus fény segítségével hoz megújulást, megfiatalodást, regenerálódást az emberi szervezetnek. Ezen kívül ugye nagyon fontos lesz majd az abhyanga, az ayurvédikus olajos testmasszázs, ennek az elsajátítása is egy központi témája lesz ennek a tanfolyamnak. Ezen kívül olyan lehetőségek vannak még, amelyek például az udvartana, amelyek ilyen tisztító, fogyasztó eljárás, akkor fejkezelések lesznek majd, például ugye azok a Shiro abhyanga, vagy a Shirodhara, tudjátok, az olajos fejrecsorgatás, vagy a fejmasszázs, akkor lesznek az úgynevezett basztik, amelyek a test bizonyos területein hoznak létre, amikor ilyen kis köré építenek kis tésztából egy kis téget, bizonyos területeknél, mondjuk a szívnél, és ezt megtöltik nagyon kellemes gyógynövényes olajokkal. Ezekből rengeteg van az Ayurvédában, ezeknek a tudása. Akkor van például az elakizi, ezt lehet, hogy már láttátok, hogyha érdeklődtök az Ayurvéda iránt, amikor ilyen kis batyúval, rizses batyúval végig ütögetik a testet, ez ugye nagyon segít a mérgek, az álmák kioldásában, fogyasztás elősegítésében is nagyon sokat tud segíteni. Szóval, hogy ez egy nagyon színes és nagyon komplex tanfolyam lesz, amelyben természetesen még ezen kívül szót fogunk ejteni a csakrákról, a csakráknak a rendbetételéről, a kiegyensúlyozásáról, megtanítok energiagyűjtő, energiatisztító gyakorlatokat, különféle meditációkat, amelyeket ti is tudtok majd gyakorolni otthon, illetve ezek egy részére fel lesznek majd hatalmazva, hogy ti magatok és ezt továbbadhatjátok, taníthatjátok majd a hozzátok fordulóknak.